Volt nekem egy gyerekkori szerelmem, volt nekem több is, de kinek nem? Kinek nem? De ez a kisfiú, akiről most szó lesz, ő teljesen plátói volt, tehát soha életemben nem láttam őt élőben. Anyukám akkori kolléganőjének a fia volt, és tudjátok, akkor még minden évben készült rólunk ilyen kis igazolványkép. És hát egyszer bementem anya munkahelyére, és hát a kolléganője előhúzta a kisfiáról a képet. Mondom, azonnal beleszerettem, eldöntöttem, hogy nekem most ő lesz a kis plátói szerelmem, mindig kellett valaki, hogy elfoglaljon magam. És akkor így írogattam a naplócskámba, hogy Mrs. a vezetékneve, játszottam a neveinkkel, már tervezgettem a gyerekeink nevét, hát tudjátok, kislányos dolgok. Aztán egyik szülinapomra kaptam egy új telefont. És anyáik a munkahelyen megbeszélték, hogy akkor az én régimet odaadjuk neki. Teljesen oda meg vissza voltam, hogy úristen, ő fogja használni a régi telefonomat. Lényeg a lényeg, hogy akkor még nem tudtam, hogy van ilyen, hogy a teljes telefon letörlése, hanem szépen egyesével mindent, amit kimentettem arról a telefonról, egyesével letörölgettem. Képeket, alkalmazásokat, mindent. Anya másnap el is vitte magával, odaadta nekik a telefon. Akkoriban volt egy cicánk, Szotyinak hívták, aki többször elveszett. Egy tündéri cica volt. Kertesházban laktunk, és néha csak úgy eltűnt hetekre. Én pedig énekzenei osztályba jártam, és imádtam énekelgetni, halandzsázni otthon, dallamokat kitalálni. És imádtam használni a hangrögzítőmet is, igen. Azokra énekelgettem föl. Másnap jön haza anya, hogy jaj, hallom rajta, hogy te valami videót a Szotyikáról. Édesem, mondták, hogy nagyon aranyos voltál rajta. Mondom, milyen videót? Hát, nekem eszembe jutott, hogy a hangrögzítőmbe nem léptem be, és onnan nem töröltem ki a csodálatos énekzenei alkotásaimat. Ezen a telefonomon is vannak régi hangrögzítők, hallgassunk meg egy nagyon pici részletet az egyikből, tehát ilyet kell elképzelni a macskámhoz énekelve. It's gonna be, it's my special, it's you, it's my mother. Jó, ennyi elég is volt, azt hiszem. Én annyira kellemetlenül éreztem magam. Hogy választanom kellett egy másik plátói szerelmet, mert tudtam, hogy ő aztán soha nem fog velem többet szóba állni. Ha én hallanék egy 3 perces vinnyogó éneklést egy macskáról, halandzsával és sírással egybekötve, no de hát történt, ami történt, remélem azt azóta kitörölték, és már nincsen a köztudatban. Hát szóval nekem ennyire volt sikeres a szerelmi életem általános iskolában. Nektek hogy megy? Nektek milyen volt? Mondjuk ez még talán mindig jobb, mint amikor szerelmes levelet írtam e-mailbe.